November 15-én zajlottak le a helyhatósági választások Párkányban. A polgármesteri posztért négyen szálltak ringbe, Ján Oravec független, jelenlegi polgármesteren kívül Karakán Gábor független jelölt, Szabó Jenő független és Vince Tibor független is pályázott a polgármesterségre. A Híd, az MKP és a Smer a polgármesteri kampányban Szabó Jenőt támogatta, Vince Tibor, Ján Oravec és Karakán Gábor nem rendelkezett pártámogatással. Szabó Jenő menedzser, a papírgyár műszaki és termelési igazgatója is volt, Vince Tibor menedzser vállalkozó, Karakán Gábor építészmérnök, egy ideig még Gyetven Miklós idejében a Vadasfürdő igazgatóhelyetteseként is dolgozott. A képviselőjelöltek listáján nem volt nagy meglepetés, szinte minden jelenlegi városatya újraindult a képviselői helyért. Karakán Gábor független jelölt nem csak a polgármesteri címért indult, hanem önkormányzati képviselői helyért is. Himmler György tanár viszont már nem jelöltette magát képviselőnek, és nem indult Edita Strizsová a Hídtól sem. A hivatalos választási listán Alexander Turinagy és Etela Melecskova esetében visszavonták a jelölést. A két párkányi választói körzetből összesen 44 képviselőjelölt indult a választásokon, a Híd 9 jelöltet indított, az MKP 12-t. Az első körzetből 8-an juthattak be az önkormányzatba, a második választói körzetből pedig 7-en. Azaz 15 tagú lesz az új képviselőtestület. Sok a független és a Smer által delegált jelölt is. A legutóbbi három helyhatósági választáson a következőképpen alakultak az eredmények. 2002-ben a 9399 választásra jogosult személyből 3755-en járultak urnákhoz, 40%-os volt a részvételi arány. Két polgármester jelölt volt, a győztesre akkor 2772-en szavaztak. 2006-ban szintén két polgármester jelölt indult, és 48,5%-os részvétel mellett a győztesre 2811-en adtak le érvényes szavazatot. 2010-ben pedig a legutóbbi helyhatósági választásokkor már 5-en szálltak ringbe a polgármesteri posztért. Akkor 49,4%-os volt a részvételi arány, összesen 4619 személy járult az urnákhoz. 2010-ben, mint rendszerváltás óta mindig, Ján Oravec nyert, akkor 2230 érvényes szavazattal lett polgármester. Hogy sikerült-e neki ismét győznie, az a mostani november 15-e legnagyobb kérdése volt. De mielőtt közölnénk a végeredményt, tekintsék meg, hogy ki, hol, miért ment el szavazni az egyes választói körzetekben. Hát azt mondhatom, hogy fokozatosan jöttek az emberek, és nem is lehet mondani, hogy csak fiatalok, vagy pedig csak idősek. Voltak első választóink, voltak idősebbek, voltak, akit úgy hoztak, hogy tényleg botokkal jöttek. Vártak is az emberek, aztán volt egy olyan lazább időszak, de a választási arány körülbelül 25%-nál még nem tartunk, de közelítünk. Vannak emberek, akik úgy érzik, hogy el kell jönni választani, vannak olyanok, akik meg nem. Talán az az egyik része, és akinek úgy minden mindegy, az annak most is minden mindegy, sajnos. De vannak, akik meg hát úgy szívügyüknek tekintik, és talán a családokban is úgy van, hogy ahol a szülők eljárnak választani, ott van úgy, hogy hozzák a gyerekeket is, sőt mondják, hogy még a fiam nincs itthon, de majd jön. Valahol szerintem ugyanaz a választási kedv, nem, ahogy emlékeim szerint nem változott. Még este 8-ig azért változhat. Najlepšia účasť bola do obedňajších hodinách. Po obede je to troška slabšie, ale odhadujeme to, že sme už presiahli 20%, možno 25% sa blížime. Väčšina bola starších občanov, to je vo väčšej miere, ale boli aj mladí, teda prvovoliči. Tých bolo pár, ale boli. Tešíme sa, že prišli. Most ugye, hát már lassan késő délutánba hajlik az idő. Mi a tapasztalat? Egy kulcskérdés. Milyen a választási részvétel mondjuk százalékban? Százalékban úgy kb. 25%-ban vagyunk. Hát reméljük, bízunk a legjobban, hogy még fog ez javulni, és elérjük még nagyobb százalékot. Asi
Tí mladší boli asi vo väčšom počte ako tí starší, aspoň v tomto volebnom obvode. Hammersmith úr, most körülbelül olyan, tehát ilyen késő délutánban hajlik most az idő. Lényeg az, hogy befutotta a központi stábra bármilyen jelentés hiányosságról, nehézségekről, esetleg valahol nincs szavazólap, vagy valahol bármilyen galiba is volt-e, vagy nem? Eddig hál' Istennek semmilyen problémát nem jeleztünk, a választások nyugodt égkörben folynak, és olyan információink vannak, hogy a választók elég nagy számban vesznek részt ezeken a választásokon. Reméljük ez így is marad még 8 óráig. Ha önnek azért már több választáson megvannak a tapasztalatai, ha az előző 2010-es helyhatósági választásokat nézzük, akkor momentán a jelenlegi helyzethez képest, tehát ugye körülbelül 4 óra magasságában vagyunk, a 2010-es választáson összességében nagyjából előzetesen információk szerint többen vettek részt, nagyjából ugyanannyi részvétel, vagy egy kicsit kisebb? Természetesen pontos információink nincsen. Előzetes információk szerint körülbelül ugyanolyan lesz a részvétel, mint 4 évvel ezelőtt. Hát százalékban kifejezve, hogy 30 fölött vagyunk, közelítjük a 34-et, úgy jó satszolom. Az ön tapasztalatai szerint, mert az előző kommunális választásokhoz, helyhatóságokhoz képest ez most egy nagyon jó arány, vagy pedig volt már ilyen, akár legutóbb is? Hát gondolom, hogy az arány mindenképpen jobb, elég nagy fokú az érdeklődés, azt lehet tapasztalni. Embereket érdekli a választás végre. Gondolom, hogy még a 40%-ig is eljuthatunk este 8-ig. Állandóan jönnek fiatalok, idősek, szóval, és olyan hullámvölgyben néha föltornyosulnak, de állandóan nem unatkozunk. Nagyjából mondhatunk százalék arányt? Nem, mert nem tudom, nem is néztem meg. Az előző választásokhoz képest több, vagy nagyobb a részvétel, vagy kevesebb? Nem kevesebb, nem kevesebb. Ez körülbelül ugyanannyi, mint a megszokott választásokkor. Účasť je dosť nízka oproti očakávaniam. Ja som myslela, že bude oveľa vyššia účasť, hlavne keď sa jedná o naše mesto a našu budúcnosť. Ale problémy sme nemali žiadne. Kľudne to všetko prebieha, takže všetko je v poriadku. De a részvétel sokkal több, mint a szokásos választásokkor, amivel nagyon meg vagyunk elégedve. Első választókból van-e, illetve korosztály szerint hogy oszlik meg? Inkább az idősebbek vannak többen, vagy a fiatalok, vagy azért a középkorúak közé is jönnek szép számmal? Hogy van ez? Ha életkorilag vesszük nagyjából. Életkorilag, szóval én nem tudom így szám szerint meghatározni, de akinek a változás vagy a szavazás a szívügye, az eljön. És szerintem nagyon jó teszi, hogy eljön. Stábunk a polgármester jelöltek véleményére is kíváncsi volt a szavazás menetével kapcsolatban. Hát úgy gondolom, hogy talán kicsit más lesz az eredmény, mint 2010-ben. Tehát én jónak látom esélyeket, jósolni nem szeretnék, bízok a Párkány embereknek a józan ítélőképességében. És köszönöm, hogy eljönnek szavazni. Gábor, eljött a nagy nap, és szerintem most már csak órák választanak el minket, na nem az új évtől, hanem az eredménytől. Mi a benyomásod, és hogy érzed az esélyeket? Tartod? Igen. Jó, köszönöm szépen. Hát nagyon bízok, hogy jól fogok szerepelni. Tehát a sikeres szereplést ez mindenképpen ott szerepel a befutó helyen nálam. De hát innentől kezdve nem tudom. Az ember ugye kényszerpályán mozog. Én úgy érzem, hogy mindent megtettem azért, hogy bemutatkozzam, illetve képet tudjanak alkotni rólam az emberek. Hát bízom, hogy ezt értékelni is fogják megfelelőképpen. Eljött az utolsó nap. Hogy érzed magad, milyenek látod az esélyeket? Hát mint mindig. Nagyon nehéz eltalálni a végét. Természetesen bízok azért, mert ha nem bíznak, akkor el sem indultam volna. De a végeredmény az mindig csak utána derül ki, mikor bezárulnak a szavazóhelyiségek és összeadják, úgyhogy elég feszült vagyok, megmondhatom. Ahhoz képest, hogy most a fociról jössz, remélhet, hogy jobb eredmény lesz, nem lehet, hogy rosszabb. Hát remélem, hogy jobb eredmény lesz, mint a focid, mert nem, talán kikaptunk.
akkor emeljük, hogy megfordul majd a kocka. Hát azért két vereség, egy nap azért az talán sok lenne. Ma mindenképpen döntés születik. Hogy látja az esélyeket? Esélyeket nem csak ma, de az egész időszak alatt én nagyon jó, úgy láttam, hogy vannak jó esélyek, hiszen már 4 éve láttuk, hogy városunk lakossága többségben változást akar. Akkor az elosztás olyan volt, hogy a változás nem történt meg. Én bízom benne, hogy most igenis megtörténik a változás. Természetesen szükséges, hogy a lakosok minél nagyobb számba jöjjenek választani. Ezt látom a kulcsfontosságúnak. Most pedig közöljük a 2014-es helyhatósági választások nem hivatalos párkányi végeredményeit. Polgármester lett Szabó Eugen 2087 érvényes szavazattal. Második helyen végzett Ján Oravec 1171 érvényes szavazattal. Harmadik helyen végzett Vince Tibor 386 érvényes szavazattal, és negyedik helyen végzett 334 érvényes szavazattal Karakán Gábor. Ezen eredmények alapján kijelenthetjük, hogy Párkányban egy korszak ért véget, hiszen Ján Oravec mind a 10 választói körzetben komoly vereséget szenvedett. Szabó Eugen több mint 900 szavazattal előzte meg őt, igaz, 43,5%-os részvételi arány mellett. Stábunk a választások éjszakáján részt vett a Városi Választási Bizottság hivatalos szavazatszámlálásán és eredményhirdetésén. Polgármester úr? Vár. Szép estét kívánok! Gratulálok a győzelmethez, sok-sok sikert kívánok és... Most van, akkor teljesítheted a elképzeléseidet. Gratulálok még egyszer. Nagyon szépen köszönöm, és meg vagyok győződve, hogy sok jó dologra lehet itt építeni, és igyekszem a jó dolgokat tovább vinni. Én szerintem... Oké. Kedden aztán fölhívlak, és megbeszéljük a többet. Jó? Gratulálok még egyszer. Fogadd ezt. Köszönöm. Kis vigazdékén. Jó. Köszönöm szépen. Ha van nekem körülött volna, Andi, neked. Nem. Én menjek hátra, és hozzak a gyerekek. Jó, ennyi volt. Köszönöm szépen. Lesz valamilyen oficiális eredményhirdetés, vagy mi a... Oficiális eredményhirdetés lesz, a netteremben lesz. Mikor? Remélem, ma be fogják fejezni, és akkor ezek. De akkor tudod mi? Jól nap, majd kinyitjuk ezt. Jó. Mindenkinek köszönöm az együttműködést, mert tudom, hogy egy hosszú nap volt. És biztos, hogy sok-sok-sok közös pillanatával előttünk. Jó. Köszönöm szépen. Sziasztok. Jó, oké. Akkor majd ott megterem. Az eredmények tudatában nyilatkozott nekünk Ján Oravec leköszönő és Szabó Eugen új polgármester. Polgármester úr, most befutott út egy körzet, és most már csak egyetlen egy körzet eredményre várunk. Hogy értékeled mai napot? Mit szól ez az eredményhez? Bíztam, hogy a foci meccs után a második vereség nem lesz. Sajnos bejött. Gratulálni szeretnék Szabó Jenő úrnak a győzelméhez, és az újonnan megválasztott képviselőkkel nagyon sok sikert kívánok neki a város igazgatásánál. Én szeretnék köszönetet mondani a város lakosságának, akinek a 24 éven át élveztem a bizalmát. Egyszer mindennek vége kell érni. Most azt hiszem úgy néz ki, hogy most jött el ez a pillanat. Azt hiszem, hogy nyugodt lélekkel távozhatok, valami munkát azért látni utánam. Szeretnék köszönetet mondani mindenkinek, aki a mostani választásokon is támogatott, főleg a fiamnak és a csapatot, akit összehozott. Nagyon sokat segítettek. Köszönetet szeretnék mondani a polgármesteri hivatal dolgozóinak, akik hosszú-hosszú éveken át együttműködtünk, és azt hiszem együtt komoly sikereket értünk el. Én kívánom nekik, hogy jó főnököt kapjanak, és tovább vezessék a várost a jó út felé. Nagyon szépen köszönöm. Most még azért nagyon pici kérdés. Voltak helyek, ahol bizony elég magas különbséggel vezetett az új polgármester, de
úgy ismerjük önt, hogy sportosan tudja venni, még a vereséget is akár, és kellemetlen ügyekbe is kiállt a kamera elé. Ezt így pszichikailag most azért mégis milyen feldolgozni? Ez a szituáció már 6-szor fönnállt, mindig a másik oldalon álltam. Most ezen az oldalon nem mondom, hogy nem vagyok csalódott, mert azért ezt azért nem mondanák igazat. Csalódott vagyok, de egyszer talán el kellett jönni ennek a pillanatnak. Bíztam benne, hogy nem most lesz, és úgy távozok, hogy úgymond veretlenül. Sajnos nem jött össze. Majd megbeszéljük az új polgármesterrel további teendőket, aztán majd eldöntöm, hogy hogyan tovább én mit fogok csinálni. Még annyit, mert ugye még ön a polgármester, és ugye van itt egyfajta folyamatosság. Tehát ez minden városban van, és ezt nem lehet úgy venni, hogy akkor most hoppá, és holnaptól teljesen új világ, mert ez nem így működik. Az önkormányzati munkában, meg a polgármesteri munkában is van törvények által szabotti folyamatosság is. Ez hogy zajlik az átadás, átvétel, illetve ön szerint az új testület mennyire fogja tudni folytatni folyamatában, akár a jövő évi költségvetést tekintve a munkát? Természetesen nem úgy akarok elmenni, hogy bezárom az ajtót, és akkor lesz, hogy csináljatok, amit akartok. Én gondolom, jövő hét folyamán fölveszem a kapcsolatot a újonnan megválasztott polgármesterrel, és ott megegyezünk bizonyos dolgokban, hogy fog megtörténni az átadás magába, mikorra szánja, vagy szeretné, hogy összehívjam az alakuló gyűlést. Mind ahogy említettem, a költségvetés mind olyan kéz, most már csak rajta fog függeni, hogy fog belenyúl, vagy elfogadtatja, vagy provizóriumba fognak menni. Minden esetre az általános érvényű rendelkezések miatt egy munka testületülésnek is fog kelleni lennie, ha semmi más programmal, de azzal biztos, mert ezt a törvény előírja. És hát aztán gondolom azért lesznek ott olyan képviselők, akik nem tiszta újak, úgyhogy azért nem fog összedőlni a világ. Nagyon szépen köszönjük. Mi is szerettünk önnel együtt dolgozni. Köszönöm szépen én is. Köszönjük szépen. Köszönöm. Hello. Szervusz, köszönjük szépen. Eldőlt. Gratulálunk. Hogy fogadta a hírt? Nagyon szépen köszönöm. Hát egyelőre tudatosítom, hogy ezek előzetes eredmények, tehát még várjuk a végső eredmények bejelentését. Valahol számoltam ezzel az eséllyel, és nagyon köszönöm minden választópolgárnak, hogy ez valóssá vált. És úgy érzem, hogy Párkány egy új jövőt nyitott ezzel maga előtt. Annyit ezzel mindenképpen megkérdeznék, mert Orovec úrral is beszéltünk, ugye? És ilyenkor ugye a két legnagyobb ellenfél a legérdekesebb a televízió nézők számára is. Polgármester úr, most már szólíthatom így. Milyen érzés volt ezt emberileg, pszichikailag földolgozni? Ez most egyáltalán már maximálisan tudatosult önben ez? Milyen érzések kavarognak ilyenkor az emberben? Valahol az ember próbált erre készülni. Természetesen különleges érzés, hiszen minden nap nem él át ilyet az ember. Mindenképpen bízom benne, hogy ez egy olyan belém fektetett hit, ami majd valós tettekben is megjelenik. Természetesen el vagyok határozva nem okozni csalódást. Így van, ilyenkor ugye a választók bizalma kötelez, és hát ugye a 4 évre mindenképpen. Mik a konkrét tervei úgy, vagy már át van gondolva, van erre valami stratégiája a következő hetekre? Ugye Orovec úrtól is kérdeztük, lesz átadás, átvétel természetesen, meg vannak törvényből adódó dolgok, amit folytatni is kell, adminisztratív jellegű dolgok, meg a törvényből adódó dolgok, meg ugye lesz majd új képviselőtestület. Mennyire
állt ez össze készen már? Hát igen, Párkány esetében ez egy komplett új helyzet, hiszen Párkányban ilyen még nem történt meg, hogy polgármester átadja egy új polgármesternek a funkciót, tehát szerintem mindannyian tanulni fogjuk ezt az újat. Másik dolog pedig szerintem ez egy standard eljárás, régi dolgok összegzése, átadása, új dolgok és az új személyek betanulása, igen, új képviselőtestület. Nem is beszélve arról, hogy nagyon komoly feladatok állnak előttünk, hiszen itt az év vége, itt a jövő évre való készülődés időszaka, a költségvetés kérdése, tehát tudatosítom, hogy sok a munka, de másik dolog, hogy meg vagyok győződve, hogy egy épkézláb csapatot találok itt a városi hivatalban, tehát ez egy-két nap, hét komoly munkája, és biztos vagyok benne, hogy sikerül ezeket a feladatokat megoldani. Nagyon röviden, miként értékeli a kampányt? Kampányt úgy értékelem pozitívan. Pozitívan értékelem, hiszen igen, minden jelölt próbált a maga módján, minden jelölt próbált még talán a másik jelölt címére valamit kitalálni, még ha nem is valós állítások voltak, de úgy érzem, hogy mind ez a normális határok keretén belül történt. Tehát én ezúton szeretném is megköszönni a többi polgármester jelöltnek, hogy ilyen fair kampányt vitt végig, és nagyon köszönöm, hogy hozzájárultak ahhoz, hogy igenis megmutatkozhatott, hogy a legmegfelelőbb jelölt nyeri el a választópolgárok szavazatait. Az első választói körzetből a következő képviselőjelöltek jutottak be a képviselőtestületbe. Andrea Vitková, 1057 érvényes szavazat. Lengyel Attila, 957 érvényes szavazat. František Árendás, 863 érvényes szavazat. Szigeti László, 804 érvényes szavazat. József Borovics, 767 szavazattal jutott be a testületbe. Judita Vecserková, 750 szavazattal jutott be a képviselőtestületbe. Gabriel Szalatnyai 613 érvényes voksot kapott, József Szlabák pedig 601 szavazattal jutott be a képviselőtestületbe. A második választói körzetből a következő képviselőjelöltek jutottak be a Párkányi új képviselőtestületbe. Kornélia Szlabáková 750 érvényes voksot kapott, Karakán Gábor 604-et, Miroslav Chalmoszky 553 szavazattal jutott be az új testületbe, Fekete László 548 szavazatot kapott, Benyó Mónika 522-t, Ladislav Schweitzer 508 szavazattal jutott be a testületbe, valamint Csepregi Zoltán 484 érvényes voksal jutott be az új képviselőtestületbe. Mint azaz elmondottakból is kitűnik, sok az új tag a 15 tagú testületben, 5 MKP-s, 3 Most Híd, 1 Smer SD és 6 független képviselő vesz majd részt az önkormányzati munkában. Az új polgármesternek és a képviselőtestületnek is sok sikert és eredményes munkát kívánunk.